Nos hát szeretettel köszöntök mindenkit, érkezek most már az Infot Park felől, megyek a Műegyetem rakpartra, mert a mai napon rendezik a 40. Spár maratont, és nagyon nagy a készülődés, rengetegen jelentkeztek nagy valószínűséggel, mert ahogy jöttem le a villamostól, itt van a legközelebbi megálló, rengeteg ember, egy komplet villamos csak ide szállt le, és mennek szerintem oda készülni. Készült egy videó, a készítők videója, akik megmutatják, hogy pontosan hogy lesz az útvonal, megpróbáljuk őket lekövetni, és hát meglátjuk, hogy mi lesz. Nézzétek meg ezt az útvonalt, és akkor meglátjuk azt, hogy hol csatlakozunk be hozzájuk. Itt is van a rajtpozíció, ami egyébként a Műegyetem rakparton van. Elindítom a útvonaltervezést, és akkor itt van az, hogy déli irányba indulnak, majd itt megfordulnak egyből a saroknál, valahol itt fogunk először találkozni, mert szerintem az induláskor kint leszek, és akkor jönnek itt északi irányban, a várat meg fogják kerülni így hát igazából nyugati oldalán, és itt az alagúton fognak átmenni, majd mennek a Lánchídon át. Kis körforgalmat megkerülik jobbról, és akkor itt csinálnak egy ilyen hurkot, és mennek befelé a nem is tudom milyen út irányába, de szerintem ez már itt a Váci utca és egyéb helyek. És itt fognak egy nagy kanyart csinálni, itt csak azért csinálják, mondta Szabolcs is, hogy a kilométer ugye meglegyen. Itt csinálnak még egy hurkot, és akkor elindulnak itt fölfelé ez itt a oktogon. És akkor itt megfordulnak újra, és mennek vissza egyből a partoldalra. És akkor egyenesen mennek át, itt már délnek indulnak el, és mennek vissza egészen a Szabadság hídig. Átmennek az Erzsébet híd alatt, ugye a rakparton végig a kettesnek a vonalánál, és itt át fognak menni a hídon, de először a alsó rakparti oldalon mennek, itt meg tudnak fordulni és vissza tudnak menni a híd felé, hogy ne kelljen lépcsőzni, és a híd déli oldalán fognak átjönni a futók. És akkor mennek vissza megint a rajtcél pozícióba. Na most, amit akartam mondani, hogy ezen a részen, tehát valószínűleg itt a start pozíciónál leszek ott szerintem, és akkor a következő pozíció már szerintem itt ahogy jönnek vissza a hídhoz, szerintem annyi időm lesz, hogy most jönnek visszafelé a rakpart felé, tehát itt kéne valahol újra találkoznunk, addig, amíg ők ezt a távot megfutják, addig kényelmesen lesz időm, akár szerintem gyalog is feljönni, tehát itt kéne valahol találkoznunk. És akkor ők, amíg azt a részt újra megfutják, hogy lemennek egészen a Lágymányosi híd, tehát a Rákóczi híd felé, itt fognak ismételten egy hurkot csinálni, és addig, amíg ők ide teljes mértékben visszafutnak és csinálnak egy teljes kört, addig meg is fogom mutatni, hogy megint a következő pozíció hol lesz. És akkor ennyi volt igazából ez a kör, megint mennek észak felé, és akkor megint az van, hogy a kilométernek meg kell lenni, ugye? És akkor mennek egyenesen föl, egészen föl fognak menni, ugyanígy a külső rakparti oldalon, az Árpád hídig, tehát a Szentlélek tér környékén fognak legközelebb elfordulni. Ezt itt át is tekerem. Itt ugye fölmennek a felső útra, hogy a hídra át tudjanak menni, és akkor itt van már az Árpád híd, és akkor itt annyit csinálnak, hogy csinálnak egy kis hurkot itt a sarokban, és valahol megint itt kellene találkoznunk, tehát az előző pozíció körülbelül a Boráros tér környéke volt. A Boráros tér után valószínű én fel fogok jönni, valószínű át fogok menni a 2-es metrónak a megállójába, valószínű fel fogok jönni a Kossuth térre, vagy az Asztóriáig, és akkor onnan át fogok jönni a Batthyány térre, itt meg hévvel fogok feljönni, és akkor úgy tudunk itt találkozni, addig, amíg ők megfutják ezt a hosszú egyenest. És akkor ők jönnek itt tovább, ők
nagy valószínűséggel be fognak menni, igen, be fognak menni a Margit szigetre, a Margit szigeten mennek egy nagy kört, addig én szerintem itt meg fogom várni őket, és ismételten tudunk akkor itt is találkozni. Addig, amíg ők ezt a kört megcsinálják, akkor megint lesz egy kis időm szerintem középre sétálni a hídon. És akkor itt fogunk tudni ismételten találkozni. Hát ez körülbelül ez a kör, ez ennyi is volt. Tehát én már akkor valószínű itt látom őket, amikor elfutnak itt erre keleti irányba. Itt megint csinálnak egy városkört, tehát valószínű fel fognak menni itt megint a rakparti rész. Igen, át fognak itt jönni. Ezt az építkezést itt még nem láttam, de azt majd lehet, hogy megnézem. Én addig, amíg ők ezt a kört csinálják, akkor nagy valószínűséggel én már jövök is vissza a nyugati felé. Lehet, hogy le fogok menni busszal a nyugati pályaudvarig, mert akkor sokkal ügyesebben vissza tudok jönni. Szerintem hova is jöjjek? Mindjárt megnézzük. Tehát jönnek itt lefelé a rakpart nem is a rakpart oldalon, hanem a belső utcán. És itt is csinálnak egy ilyen kifordulást, ez meg már most az Árpád híd és a Margit híd közötti szakasz. Itt már sétány van, itt végig lehet kényelmesen futni, felmennek a felső futópálya részre, ami ugye pados, leülős rész, ami itt van. És azon gondolkodom, hogy mert ők már nagyon másfelé nem fognak menni, lehet, hogy vissza kéne jönnöm ide a rakpartra már, mert szerintem a befutót már akkor nem fogom látni. Igen, itt csinálnak még egy hurkot, hogy ugye a kilométer meglegyen, illetve itt már másképp nem is nagyon tudsz lejönni, mert itt a híd alatt csak fönt tudsz elfutni, itt meg lefelé lépcsők, nem is tudom, hogy mik vannak, itt akadályos lenne, és egyszerűbb így kanyarokban áthúzni. Ez megint ugye a Lánchídi szakasz, viszont a Lánchíd alatt már a villamos pálya mellett el tudnak futni. Ha visszanézzük, tehát elfutnak itt a rakpart oldalon, a parlament alatt, ugye elmennek itt a villamos pálya mellett, a híd alatt, és akkor jönnek egyenesen lefelé, már itt nem is fognak szerintem kanyarodni, megcsinálják szerintem ugyanazt a kanyart, amit az előbb láttunk, igen, ugyanott fordulnak be, mert ugye a felső útra csak lépcsővel, hát igazából fel tudnának itt is jönni, de szerintem pont annyi a kilométer, hogy elférjen. Na mindegy, így átjönnek a hídon, és ez már innentől tényleg a célegyenes rész, tehát idáig fognak jönni. Tehát még a Petőfi híd alatt még átjönnek, és akkor itt a rajtcél egyenes, ha úgy nézzük, itt fognak majd célba érni. Tehát két lehetőségem van visszafelé, vagy a parlament környékére beállni, tehát ide valahova, itt már jönnek lefelé, akkor ez már túljött, egy picit följebb, ez itt a Margit híd, és akkor itt kéne még esetleg itt találkoznunk, viszont hogyha itt találkozunk, akkor már ők szerintem túl gyorsan átérnek a célegyenesig. Lehet, hogy még azt kéne megoldani, hogy lehet, hogy a célegyenesbe kéne esetleg megvárni. Mert ugye itt újra átjönnek ugye a Szabadság hídon, és akkor ahogy átjönnek, már fordulnak is rá. Tehát annyi idő nem biztos, hogy lesz, hogy ezt az egészet végig tudjam pörgetni. Viszont, hogyha a parlamentnél lenne annyi időm, hogy átmenjek újra a Battyányira és villamossal jöjjek le, hát nem tudom, meglátom. Ez csak egy ilyen tervezet. A dolog apropója, hogy az egyik kollégám 83-83-as rajtszámmal futni fog ma, és az ő futását fogjuk igazából figyelemmel kísérni. Szurkolunk neki természetesen, és az lenne a célom, hogy minél több helyen tudjam követni azt, hogy éppen hol jár, de úgy élőben, tehát ez a videó most igazából erről is szól. Jövök itt fölfelé, úgy látom, hogy itt van lezárva az egyik része, tehát itt fognak nagy valószínűséggel az első körben megfordulni,
Tehát, hogy jönnek lefelé a start után, itt lesz az első fordulójuk. Nem sokkal följebb látszik is már a kezdő rész, és a zene is szól. Megy a buli. Hatalmas buli van. Itt jönnek a handbike-osok. És itt van Tibi a jövőből. Eléggé csúnyán meg vagyok fázva, de semmi gond. Ezt a hangot fogjátok néha-néha egy kicsit narálva hajlani. Elindult az első és a második brigád, és itt a sorban már gyülekeznek a további versenyzők. Már itt, amit látunk, ez a csoport, ez a 4 órás csoport. Na most ebben lesz a mi kollégánk. Mindjárt mutatom is egy picit nagyobban, hogy hol is helyezkedik el, mert egyébként élőben rohadtul nem láttam. De itt még a tömegben még hagyján, hogy itt nem látom, nézzétek csak meg, várjatok. Ott is van. Na azt élőbe kiszúrni, ez valami hatalmas. Tehát ott nem láttam, egyáltalán. De ez még semmi. Honnan kiabálsz? Még egyszer mutatom lassítva. Valószínű feltűnik a kép közepén, hogy ott van. De ahogy forgattam a telefont, úgy a szememet nem forgattam mellé, tehát nem láttam, hogy honnan kiabál. Ennyire vaksi nem lehetek. De tényleg. Felfelé jöttek jobb oldalt a többi futóval. Szerintem hallottam a nevem. De nem láttam, hogy ki volt az. A tömegből alig bírtam felismerni, úgyhogy jövök is fölfelé. Mivel tömegközlekedés nem nagyon van, így fel kell érnem a Szabadsághídhoz, annak a Pesti lábához sietnem kell, mert már mennek föl a Lánchíd felé, úgyhogy megpróbálom sietősen. Közben beizítottam az Ozmót, egyszerűbb lesz így közlekedni. Nagy táska a hátamon, aztán sokkal egyszerűbb így. Most azt látom, hogy villog a jobb oldal. Hát ha véletlenül egy kicsit későn érek föl, akkor is kb. Szembe jönnek velem, mert a lenti oldalon hát saját magukkal nem fognak szembefutni. Úgyhogy lehet, hogy itt ezen a részen fognak majd elhaladni. Majd a terelést ezt megnézzük, még mindig a végét lehet látni. Úgyhogy ügyesen haladnak itt fölfelé. Mindegy, haladok, aztán meglátjuk, hogy sikerül-e. Mint mondtam az előbb, a nevemet hallottam, tehát lentről biztos, hogy felkiabál, csak nem láttam, hogy ki volt az, mert akkoran volt a tömeg. Aztán gondoltam, hogy ennyire nehéz lesz észrevenni, de majd ha szembe fut, akkor majd valószínűleg látni fogom, vagy nem. Most kanyarodnak be a Lánchídnál, vagyis a várt most fogják megkerülni, és mennek az alagút felé. Erről a főútról, amit láttatok, most kanyarodtak le balra. Itt vagyok még egyébként, szerintem simán oda fogok érni. Nagyon jó. Meg lehet nézni. Ott lent futnak fölfelé. Hatalmas a tömeg, rettenetesen sokan futnak, és visszafelé még nem nagyon láttam senkit, úgyhogy nagyon nagy kör vannak. Megmondok egészen a bazilika mögé, és onnan fognak majd visszafordulni. Most megpróbálom én is a legjobbat, hogy ide valahova a szélére kéne úgy beállni, hogy rendesen jól lehessen őket látni. Lentről fognak felfutni, tehát ott van lent a külső rakparti rész, onnan fognak majd felfelé a kanyarban átjönni. Na, hogyha ide a szélére bármennyire be lehet állni, vagy az is lehet, hogy majd a felső részen a híd mellett fogok majd letáborozni, és akkor látni fogom, hogy nagyjából hol futnak. Ha elhaladnak, abban a pillanatban megyek is a metróhoz, mert akkor tudok menni fel a Árpád hídhoz, de ott szerintem elég sok idő lesz, még onnan fölérnek, de meglátjuk, hogy érek én is fel. Jönnek futókkal. Hát ez azt nem mondtam, hogy
az eleje eljött. Azt nem nagyon tudom elhinni. Azt nézem egyébként, futnak ám rendesen. Ez nagyon gyors lenne. Az túl gyors lenne. Azt nézzük, hogy halad itt az eleje. Itt azért mennek erősen. Ugye megnézzük Szabolcsot, hogy halad. Ez mind az eleje. Ez rettenetesen gyors. Szerintem talán túl gyors is. Nagyon szépen haladnak. Jönnek most már lefele, az eleje már réges-rég szétszélett. A gyorsabbak már át is értek a kiinduló ponthoz. Bőven már 14 kilométeren túl vannak, mire én átértem. Itt jön a következő sor igazából. A kolléga, akiről beszéltem, ő pedig még most fönt van a bazilika mögött. Őt várjuk. Nem sokára majd látni fogjuk, és amennyire szétszélett itt a futócsoport, sokkal egyszerűbb lesz majd észrevenni, mint a legelején, ahol még tömörült a tömeg. Úgyhogy figyelem, várom, és akkor megnézzük, hogy halad. A képeket egyébként ide szórom, mint láthatjátok, hogy pontosan hol is tart. Itt csinálják meg ezt a kört, hogy azt mondja, hogy lemennek arra felé, és van egy keresztút, ami másik oldalat jön. Tehát és akkor onnan jönnek fölfelé. És akkor itt fogjuk majd látni, ahogy a többieket is. És ahogy a többiek följönnek itt jobb oldalt, mennek is át egyenesen a hídon, és a hídról mennek vissza ismét a kiinduló pontra, a Lágymányosi hídhoz. A Lágymányosi hídnál megfordulnak, és mennek egyenesen föl majd szerintem az Árpád híd, igen, ott fordulnak majd be, az Árpád hídig, tehát egyenesen mennek fel a rakparton, majd a budai oldalon. Azt majd megpróbáljuk végigkövetni, hogy én amikor átérek oda, hogy pontosan mennyi időm lesz, de szerintem lesz idő. Közben figyelem az eseményeket, itt már egy kicsit nagyobb tömeg jön, tehát valószínű a leggyorsabbak már ugye elmentek, de már most a tömeg is lassan megérkezik. Szabi, ő most a hátsó csücsök, amit mutattam nektek, mindjárt megmutatom a videóban, tehát itt tart körülbelül, és jön már most már egyenesen lefelé majd ide. Figyelgetem majd a pozícióját. Szabi most kanyarodott fel a főútra, úgyhogy lassan majd nem sokára ideér. Az eleje pedig már a déli irányból már észak felé tart, tehát a híd alatt már mennek el. Ez a másik oldal. Itt pedig folyamatosan jön a mi tömegünk, folyamatosan haladnak. Nos, elhagyta lassan az Erzsébet hidat, úgyhogy lehet lassan figyelni, melyik oldal tűnik fel. Megpróbálok azért úgy állni, hogy jól látható legyek. Kíváncsi leszek, mikor tűnik fel. Az Erzsébet hidat már bőven elhagyta. Úgyhogy valószínű a kettő között éppen érkezik. Jön Vigadó tér környéke, és hát nem olyan hosszú ez az út idáig, úgyhogy bármikor előfordulhat itt. Valószínűleg nagyobb tömeggel jön, és ahogy hallottam, mondta azt, hogy megpróbál azokkal a futókkal futni, akik mutatják éppen, hogy éppen a 4 órás idővallónkban vannak. Tehát valószínű egy zászlót azért kell majd figyelni, hogy
mennyire fogom látni. Itt jönnek a nagyobb tömeggel. Na, most, hogy végre megláttam, annyira hirtelen volt, hogy a telefonnal elfelejtettem lekövetni. Gyerünk, Szabi! Hello! Na hát igen, itt is körülbelül ennyi időm volt. Most rohanok vissza a másik oldalra, viszont föl kell mennem az Árpád hídhoz, úgyhogy most jövök le a 4-es metró vonalára, és folytatom az utat fölfelé. Lemaradtam róla visszafelé, mert pont akkor kezdtek el killódni, hogy mindenki át akart menni az úton, és pont nem láttam, hogy elfut mellettem. Úgyhogy a következő körben fogom majd szerintem jobban látni. Kíváncsi leszek, hogy ott mekkora tömeg lesz, akik majd ott kínlódnak. Megnézzük. És itt is vagyunk a következő spotnál. Itt futnak el, és itt fordulnak be az Árpád hídra, és mennek át egészen a Margit szigetre. Itt futnak föl, a partról jönnek befelé a főúton. Várjuk Szabit, és megyünk mi is tovább. Szerintem villamossal vissza tudunk menni teljesen a másik oldalra majd. Itt van Szabi, hajrá! Hajrá! Ott megy! Ez az! És akkor megyünk. Megvárjuk őket fent. Ott jön a 4 órás tábla. És akkor nem sokára utána lesz itt a 4 órásnál. Nem sokkal utána fog jönni. Itt van Szabi! Hajrá! Megyünk tovább, és akkor a kijáratnál majd megpróbáljuk felvenni ismét, és akkor utána a célnál újra találkozunk. Emelkedőnél azért többen rosszul lettek. Most az Osmo nincs nálam, ezt nézzétek el. És akkor ott érkezik a pontosan 4 órát jelző táblás futók. Ők azért vannak, hogy ők jelezzék azt, hogy a 42 km pontosan 4 óra alatt teljesül, ezért is megy velük ekkora nagy tömeg egyszerre.
Megközelítőleg, hogyha vele futsz, akkor 4 órás a táv, és akkor nézzük, hogy hol is lesz. Szerintem picikét hátrébb. Az előbb is nagyjából úgy volt, de az előbb is szem előtt évesztettem. Tömeg azon részében fut, ahol pont úgy látható. És érkezik egy busz. Visszajöttem ide a start pozícióba, mert szerintem sokkal egyszerűbb volt inkább itt folytatni. Bejöttem inkább. Szerintem már nem lett volna rá idő, hogy máshol találkozzunk, viszont így látom a befutót. Így jó? Úgyhogy megyek is oda a célpozícióhoz. Nos, igazából a befutóról csak annyit, hogy 4 óra 12 perccel sikerült befutnia, azt viszont sajnos nem láttam. A konferenciéhez mondta mindenkinek a nevét, aki beérkezett, én kb. A 100 méteres táblánál álltam meg. Mindent összevetve egy hatalmas élménnyel gazdagodtam, láttam azt az örömöt, ami hosszú idő kemény munkája végül gyümölcsöt termett, láttam azt a fáradtságot, hogy azért nem kevés 42 km futás után családok, barátok és a szervezők mindegy emberként szurkolnak ennek a hatalmas tömegnek, akik azért keltek ma fel, illetve így vasárnap reggel, hogy kocogjanak egyet. És köszönöm az élményt kollégámnak, akiért volt értelme kimenni és szurkolni. Illetve nektek a figyelmet, hamarosan ismét érkezek tartalommal, addig is kellemes szép őszi időt mindenkinek, aki szereti. Fúj!